éppen fárasztás közben vagyok. Jött valami halacska ide, de még nem tudjuk, hogy mi az. Nagyon jó erőben van. Azt elfelejtettem mondani, hogy itt vagyunk 3-as falun, de szerintem akik már látták a videót, az előzetes évő megtudták. Én tokra gyanakszom, ugyanis nem akar feljönni. Nem mutatta meg még magát. Bár lehet a szepecske pont. Nem, szerintem tokra, de megnézzük majd. Bizatok. Akkor nem kell a meritte? Jó, beszélj. Na ezt mondja. Nem kell a meritte? Kristófot majd megkérem arra, hogy a botot ezt rakja hátul, erre felé, és tekerje ki. Próbálatok elmenekülni. Lehetséges, hogy hosszú lesz a fárasztás. Szépen görbült abba. Kiveszem az alsót. És tudok, meg a tiédet is vett ki. Csak éppen azt. Mert szépen görbül abba. Hol van rajta? Na. Akkor dupla kapás. Egy sinót neki. Ki lehet azt merítő állóból. Ki lehet menni merítő állóból. Videózom. A videózás közben átalakhatunk nyugodtan. Igen. Persze. Kimerítem -e? Hagyjad. Engedj egy kicsi zsinót többet leve, megvan. Jó. Ez szép to. Pontjam után jöttek. Megpróbálom átahozni ide. Hát ha könnyebben meg lehet majd fogni. De még messze nincs vége a fárasztásnak. Nagyon jó erőben van. Ez biztos, hogy 6-os fölötti, úgyhogy próbálom kicsit fönnébb hozni. Remélhetőleg jól akad. Próbálom itt a könnyebb vízbe hozni, hogy... Aha, Gyere ide, Kristó. gyönyörű. Hagyd azt. Gyere, videózat, hogy vegyem ki. Nem, majd a botot kell megfogja. Jó. Nem tudtam megszabadítani a kárászt, mert belekott át. Benne van a vízben, nem esik róla. Nincs fáradtó. Jó erőben van. Olyan 6 kiló víz. 6-7-es. De legalább most látom mindent. Megfoglalod? Nem kell. Akkor elfáradt annyira, hogy... Ez még messze nincs vége. Hű, mekkora. Keresi az akadót, hogy szerintem akadjon, de elfárad majd. Van időnk. Hát ezt majd ő eldönti. Nem mindenki. Hát most már azonban. Jó. Csak meg.
vigyázz. Menjél kinnél egy kis tavottal. Tényleg vagy? És jó, hát ez erősen szép. Megvan. Krista, merítálod, merítálod. De volt minden itt van. Ebben még a hal is benne. Hozzuk ide, Csabi. Mi? Hozzuk oda tényleg. Vigyétek inkább oda. A kis kárász még benne. Csavarjak föl, Ha nem kell, jó van. Jó erőben van még. Jó. Az akadás, ugye az alsó szájába történt. Sikerült is. Egy csavarhoz. Meg is mutatom. Jaj, ha meg tudom emelni. Az igen. Gyönyörű, szép. Nem veszekedni jövök. Tudok. Nem veszekedni. Tudom. Van egy kérésem. Igen. Ha fogtok pontyot, Igen. vagy kárászt, tartsátok meg, jó? Tartsuk meg. Megkerekszem. Jó, jó, jó. Jó, mert valaki telefonál. Rendben. Képet csinálja? Igen, csinálsz. Megállítom a videót. Csörögve nem beszélhetünk. Nem kell Vagy nem kell megállítsam a videót? Hogy? Nem kell megállítsam a videót a képhez? Megcsinálsz, az mellette van egy fehér pont. Hármat csinál. Jó. Na, köszi, megállíthatod. Na megint egy kapás, amiről meg szintén lemaradtunk a húzásáról, de van egy olyan érzésem, Kapás hogy orni, vágjál be a sárgát. szerintem real ment az Vágjál be. Vagy akkor ne vágj, nem, mert lehet rél. A zavarról. Aha. Jó rász. Itt van még. Mi az, ponty? Igen, reja jött. Várjál csak, semmi. Maga úgy. Ezt amúgy nem ajánlatos csinálni. Meg kéne majd arni, hogy... Hoppá! Ott is kapás? Az Na. is megvan. Hú, egy Dupla deal. megpróbálom egy kézzel. Nem kell, mert megfogom. Csak fáradjon el. Hát ez egy szép pont. Mi ez? Próbálj csavarni neki. Hát ez lehet már 4-es is. Csak megkérdezzük, hogy belé rakjuk-e. Ez meg lehet, vagy ezt tartsuk-e meg. Jó, ez már. Tessék. Várjál, meríts. Jó, na ez gyönyörű. Az. Hát van egy olyan négy. 5-ös is van, észre. 4-es, 5-ös. Jó, ez olyan bízó. Tiéd is nagy? Vihetők? Na, hát még akkor. Ó. Vihetők. Szerintem. Na, hallám te. Mit fogta? Nem tudom, de szép. Ne. Na, a fédérbotta jött egy nagy is. Felavatod nagyobbra is. Állam Istennek. Remélem jó van helyakodva, mert halad. De az enyémben is kapás volt az elő. De mindegy. Az én pontjam úgy már megint. Há, ha tiéd is megint. Óhatok Istenem! Nem, ez pont mindaz. Olyan, mint az enyém. Vagy nagyobb. Jó. Az nem pont. Kicsit emeld meg, hallom, nézzük. Azt túl láttam, to. Csak azból félig jön.
Valami nagy ez is. Nem, már nagyobb, mint az én biztos már. Hamar följött. Ponty. Bok is milyen jó gőz, azt hiszem, Még egy hústalan semmi. ez szép. Ó, vezet, nagyobb, mint az én. Légy szíves, ide hozod a Marti hálót. Fiatal ember. Hozd ide kis. Várjál. Én viszem a hálót. Ember nagyobb, mint az enyém. Kicsivel. Pontja? Igen, Igen. de szép. Ne. Hát ez olyan 2 kiló. 1 kiló. Meg lehet tartani, akkor... Meghatom már itt akkor. De még nincs kifáradt. Hát nincs. Messze. Sincs. De nem baj. Kifáradt. Most kifáradt. Kicsivel nagyobb, mint az enyém. Menjen, még jó viszi a fék. Vagy igen lassz. Ne, hát ne. Milyen feszes. És viszi. Nem már kifáradt. Na, még nem. Már én fölfelé kéne elmenni. Hát de viszi a féket. Hát, látom csak. És nem mered. Most már kifáradt. Azt ér. Sikerült? Ez a... Megvan. Tessék. Jó, ez megvan. Ezt vigyed a piros. Tudod, oda mellé, te. Na gyerekek, ide nézzetek! Kristóf, mondd el, mi történt? Nem fogja senki elhinni. Kivettem csaliza fúra, bejelentottam a helyre, 2 méterre. Még 2 méterre a csaliza. parttól, még annyi sem. Csak a Tokhol. popak volt rajta. Se tett anyag A sem. gyönyörű szép tokhol felvette, itt van az orrunk előtt. Ó, fekete! Milyen szép. Engedjed a zsinót, hogy akar menni. Van erő benne. De közben teker is. Hogy nem vettem én észre. Éppen mondtuk most Arinak, hogy ő kellett volna megfogja. De sajnos Arinak nem jött össze a számítása. Nem, nekem. Kristóf, no? Jó erős, ugye? Hát. Hát ez nem kárász, ez nem az a fél kilós kárász kategória. Azt kell szállni. Milyen érzés fárasztani a tokot? Jó. Nem akar följönni? Ne? Kétszer följön. Baszta. Itt egy méter nem volt. De csak a popák volt rajta a mango. És még föl volt Vártam, hogy csaliz. Vártam csaliz dúra, és addig ide beengedtem. 2 méterre sem volt. Most át fogom adni Arinak a telefont, amikor meg kell fogni a halat, mert tokhalat azt nem merítjük. Csak kíváncsi vagyok, hogy mi lesz ebből. Hogy érzed, hogy húz? Erős. Erős? Nagyon erős. Meghúzhatod egy kicsit az izét. Szakadjon. Merre van? Ott van el. Itt van elő? Kicsit emeljek kényszerűen. Emelünk. Botokat felszedik. Emelem, de nem akarjuk. Jó. Most néhány... Emeljed. Itt van, csinálja már a buborékokat. Ne, itt van. Mindjárt. Semmi. Köszönöm. Ez egy kicsit irigykedsz, ugye? Kicsit. Csak egy kicsit. Az jobb lett volna, te fogjuk. Ha bíztam, Hogy már mit a tax? jobb lett volna én megfogja. De ha nekem is ilyen. Nincs kizáró. Most nem teszem be 5 méterre csak. Á, szép. Gyönyörű.
Ne hagyjad arra felé, erre felé hozzad. Jön erre felé kicsit. Jó erőben van, mi? Tartom, de mindből lefelé. Próbáld meg hozzad arra felé, ne? Ott már könnyebben ki lehet hozni. Tehát itt erre. Fogjad. Itt kéne ülni, hogy a farkat meg tudjon fogni. Megvan. Szép. 2 méterre haladtunk mekkora. Hát ezt nem hittem. Megállítsa. Nem, hát nézd, mutasd meg, hogy milyen gyönyörű tokhó. Milyen sötét. Itt az ilyen feketés, jó. Szép. Jó, ez igen. Ma hamar nem jöttök se bár. Megjött a tok. Egy szikla tartotta. Ennyi volt, hogy kivegyed, látod. Azt popá fogok csaprat meg egy deka vizésótól. Milyen volt fárasztani? Gratulálok. Köszi. Innen jó, vizes pacsi. Most már vissza, pont én le volt engem. Na, képet kell csinálni. Jó, hát ez fel se bír. De hogy nem, megfogd a farkát jó erősen. Hátul. Ott hátul. Nem szorítani, igen. És ne a kopótyújához, a két úszójánál. Vigyázz arra, hogy a kopótyújához ne menjen. Erősen tartsod. Emeld fönnébb. Jó, ne usákod. Nem bírom. Ügyes vagy. Gratulálok. Köszi. Hű, mekkora.